Az epekövek kavicsszerű képződések, amelyek az epehólyagban alakulnak ki. Igen veszélyesek lehetnek, mivel ha túl nagyra nőnek, úgy megakadályozhatják az epe kiáramlását a vékonybélbe. Végső soron ez olyan problémákat okozhat, mint az étkezések után jelentkező puffadás, illetve a jobboldali bordafájdalom. De pontosan hogyan is alakulhatnak ki ezek az epekövek? Az epehólyagodat úgy kell elképzelned, mint egy kis zsákot, ami a májad alatt található. Feladatai közé tartozik a máj által előállított epe tárolása, illetve annak kibocsátása a vékonybélbe étkezéseinket követően. Ez azért is fontos, mert a testünk az epe segítségével emészti meg az elfogyasztott tápanyagokat, valamint szívja fel a szükséges zsírokat. Sajnos bizonyos dolgok hatására ez az epe sűrűbbé válhat, aminek következtében kavicsszerű képződésekké alakulhat, így blokkolva az epe természetes áramlását. Következő, amiről érdemes lehet szót ejtenünk, az az epekő kialakulásának az okai. A leggyakoribb ok, ami miatt az epekövek kialakulhatnak, az a zsírmáj. Ebben az állapotban a májunk begyullad és bezsírosodik, köszönhetően a túlzott alkoholfogyasztásnak, illetve a zsírban, feldolgozott szénhidrátokban és cukorban gazdag élelmiszereknek. Másik ok lehet az ösztrogén túlzott mennyisége a testünkben, ami a hölgyek esetében akkor jelentkezhet, ha hormonalapú fogamzásgátlókat használnak, de a férfiak is érintettek lehetnek ebben a problémában, ha túl sok szójafehérjét fogyasztanak. Végül, de nem utolsó sorban olyan problémák is hozzájárulhatnak az epekövek kialakulásához, mint az állandó stressz jelenléte, cöliákia, az egészséges zsírban gazdag ételek fogyasztásának hiánya, illetve bizonyos savlekötők alkalmazása. Az epekő jellemzően olyan tüneteket okozhat, mint a jobboldali borda vagy vállfájdalom, valamint egyesek tapasztalhatnak hányingert és hányást étkezéseik követően, köszönhetően annak, hogy az epe hiányában a testünk nem képes megemészteni a zsírban gazdag ételeket. Alapvetően ezek az epekövek kizárólag akkor okozhatják a felsorolt tüneteket, ha a májunk nem képes elegendő epesót előállítani, aminek következtében az epe besűrűsödik és kövekké alakul. Előfordulhatnak olyan esetek is, amikor az epekövek az epevezetékekben alakulnak ki, amik tovább fokozhatják a fájdalmat. Az eddig elmondottak alapján kiemelten fontos feladat, hogy megőrizzük az epehólyagunk egészségét, és pontosan ezért most videónkban 5 olyan gyógymódot gyűjtöttünk össze, amelyek hatékonyan oldhatják fel az epekövet. Epesav. Amennyiben szeretnéd a májad által termelt epéd sűrűségét csökkenteni, úgy az egyik leghatékonyabb megoldás lehet az epesav napi 4 alkalommal történő alkalmazása. Az első 2 adagot éjgyomorra érdemes bevenned a reggeli órákban, míg a harmadikat első étkezésed előtt, az utolsót pedig a második étkezésed előtt. Az epesav bizonyítottan segíthet javítani az epénk minőségét, így biztosítva a már kezdődő epekövek feloldását, illetve további kialakulásuk megakadályozását. Sőt, ezek az epesav kiegészítők még a zsírban gazdag ételek emésztését is segíthetik, így megakadályozva a puffadás kialakulását, valamint támogatva az olyan zsírban oldódó vitaminok felszívódását, mint az A, D, E vagy K-vitamin. Csukamájolaj. Ha te is kezdődő epekőben vagy folyamatos epegyulladásban vagy érintett, úgy mindenképpen javasoljuk, hogy fogyasz naponta 2 teáskanálnyi csukamájolajat. Hogy miért? A csukamájolaj az omega-3 egyik leggazdagabb forrása, amiről tanulmányok már kimutatták, hogy hatékonyan csökkentheti a testünkben fellépő gyulladásokat, beleértve a májat és az epét is. Amennyiben te is rendszeresen tapasztalsz puffadást, vállfájdalmat étkezéseid után, úgy mindenképpen jó ötlet lehet beiktatni a csukamájolaj fogyasztását az étrendedbe. Naponta történő alkalmazása akár már 2 héten belül segíthet a fájdalmak enyhítésében. B9 vitamin. Több kutatás is igazolta, hogy az epehólyag problémában érintett egyének esetében jellemzően alacsonyabb a B9 vitamin szint. A B9 vitaminra vagy más néven folsavra májunknak különösen nagy szüksége van, mivel hiányában testünk nem lesz képes epét előállítani a koleszterinből. Sajnos az emberek túlnyomó többsége nem fogyaszt elegendő folsavban gazdag élelmiszert, ami hozzájárulhat az epekő kialakulásához. Ha te is hatékonyan szeretnéd feloldani kezdődő epeköved, illetve megelőzni annak kialakulását, úgy mindenképpen javasoljuk, hogy fogyasz napi 1000 mikrogramm metilfolsavat, vagy fogyasz olyan B9 vitaminban gazdag ételeket, mint a marhamáj, spárga vagy a brokkoli. Ezek az élelmiszerek még kémben és egyéb fitotápanyagokban is gazdagok,
amik hozzájárulhatnak a májadban lévő zsírlerakódások eltávolításához, így biztosítva az epe megfelelő áramlását. Amennyiben eddig tetszett, amit a videónkban hallottál, úgy kérlek ne felejts el minket támogatni feliratkozásoddal, kommentelj és oszd meg korábbi videóinkat barátaid között is. C-vitamin. A C-vitamin elképesztően fontos szerepet játszik immunrendszerünk egészségének megőrzésében, valamint a gyulladások megelőzésében. Viszont azt már kevesen tudják, hogy a C-vitamin még a májunk és az epehólyagunk számára is létfontosságú, mivel részt vesz a koleszterin epesavvá történő átalakításában. Az elmondottak alapján, ha nem figyelünk C-vitamin bevitelünkre, úgy növeljük annak a kockázatát, hogy testünkben epekövek alakuljanak ki. Ennél a pontnál fontos megemlítenünk, hogy nem mindegy, hogy milyen formában pótoljuk a testünk számára szükséges C-vitamint. A boltok polcain kapható C-vitaminok egy része nem szívódik fel hatékonyan, így mindenképpen javasoljuk, hogy próbáld a szükséges mennyiséget olyan C-vitaminban gazdag élelmiszerekből pótolni, mint a citrusfélék, zöldleveles zöldségek, paprika vagy a savanyú káposzta. Ha pedig mégis úgy döntenél, hogy táplálékkiegészítőként fogyasztanád, úgy a bio-acerolaport javasoljuk használni. Probiotikumok. Az emésztés közben az epehólyagunk epét bocsát ki a vékony bélbe annak érdekében, hogy hatékonyan lebontsa az élelmiszerekben megtalálható zsírokat, és felszívja a bennük megtalálható zsírban oldódó vitaminokat. A folyamat egyik lépésénél a korábban kibocsátott epesavat testünk ismételten felszívja, és visszaküldi a májunkba, ahol újra hasznosulhat, így biztosítva az epehólyag normális működését. Meglepően hangzik, de a beleinkben megtalálható jótékony baktériumok, az úgynevezett probiotikumok szintén fontos szerepet töltenek be az epesav megfelelő áramlásának biztosításában és az epekövek kialakulásának megelőzésében. Pontosan ezért is fontos, hogy rendszeresen fogyasz olyan probiotikumokban gazdag élelmiszereket, mint a kefír, savanyú káposzta vagy a kimcsi. Ha pedig ezeket az ételeket nem annyira szereted, úgy pótolhatod a szükséges probiotikumokat táplálékkiegészítő formájában is. Most, hogy áttekintettük az 5 gyógymódot, ami segíthet az epekövek feloldásában és kialakulásuknak megelőzésében, végezetül íme néhány további életmódbeli tanács, ami még hatékonyabbá teheti a felsorolt lehetőségeket. Az epe 95%-ban vízből áll, így nagyon fontos, hogy gondoskodj a hidratációról a nap folyamán. A megfelelő hidratáció segíthet testednek a normál folyamatok fenntartásában és egészséged megőrzésében. Fogyasz keserű fűszernövényeket, amik segíthetnek csökkenteni az epét sűrűségét. Jó választás lehet például a gyömbér, máriatövis vagy a kurkuma. Próbáld az életedben fellépő stresszt hatékonyan kezelni. A különböző stresszkezelési technikák, a rendszeres testmozgás, illetve a légzésmeditációk mind-mind hozzájárulhatnak ahhoz, hogy jobban érezd magad. Végül, de nem utolsó sorban, fogyasz rendszeresen omega-3-ban gazdag élelmiszereket, mint a lazac, szardínia, kagylók vagy a tojás.